Az idei fesztiválnak két fontos hívószava is van, az egyik az inspiráció, a másik pedig a motiváció. Nagyon kíváncsiak vagyunk saját magunk is, hogy 2014-ben a 24. alkalommal vajon mifajta motivációkat lehet még itt kitalálni ahhoz, hogy a nézőknek legyen kedve eljönni, és kiket mire inspirál maga a fesztivál. Azt látjuk, hogy a fiatalok egy részét az önkéntességre, nagyon sok embert a vendéglátásra motivál, másokat arra, hogy zeneszámokat írjanak meg, vagy ezáltal inspirálódnak. De nagyon sok ilyen dologgal találkozunk, többek között nem véletlenül fújom ezt az UNESCO-s kulturális örökséges kiállítást. Ezek is pont erről szólnak. Így ír róla maga a Szentendrei Szabadtéri Múzeum. Ez a kiállítás az UNESCO szellemi kulturális örökség listáján szereplő magyar örökséget mutatja be, valamint tárgyakat, képeket és szövegeket, melyek segítségével céljukat elérhetik. Az ide látogató többet megérthet a szellemi kulturális örökségek működéséből, a közösen gyakorolt hagyomány megéléséből. Miért jó ebben újra és újra részt venni? Mi vonz arra, hogy egy közösség tagjai legyünk? Van-e mindenkinek megélhető, továbbadható öröksége? Ezek a kérdések nem csak a kívülállókat, hanem az érintetteket is foglalkoztatják, azokat a közös örökséggel rendelkező embereket, akik tudatában vannak a birtokukban lévő tudás és gyakorlat maguk számára is érvényes értékeinek. A kiállítás segít közelebb kerülni a saját örökség és a kulturális sokszínűség, az identitás, a párbeszéd, a közösség, a tanulás, a kreativitás és az ünnep fogalmaihoz is. A kiállítás a Szellemi Kulturális Örökség igazgatóságának rendezésében készült el, és tulajdonképpen ezek a legfontosabb, eszenciális fogalmai mindannak, amit a színpadon látunk, vagy a kiállítások közben nézhetünk, az a fajta közösségi tudás, amit sok száz éven keresztül megőriztünk, vagy zenében, vagy táncban, vagy gasztronómiában, vagy népviseletben, vagy főzéstudományában, vagy kézművességben, ez a közösséget jellemzi. A törökök közösségét, a csehek közösségét, vagy a magyarok közösségét. És ez a tudás, ami nagyon fontos, amit nem ápolni kell, mert nem beteg, nem őrizni kell, mert nem követett el semmit, szeretni kell, tudni kell, ismerni kell, és leginkább élvezni kell, amikor felállunk táncolni, énekelni, mert ez a közösségünket és a tudásunkat, a közös kollektív tudásunkat fejezi ki. Ez a kiállítás többek között erről szól, és ez a közös több száz éves tudás például inspirálta Zsigmond Dórát arra, aki egy 20 éves iparművészeti hallgató és divattervező, hogy a 20 éves férfiak számára tervezett mindennapos viseletbe bele-bele csempésze a magyar népviselet legszebb díszeit. De nem úgy, mint a kalocsai, mint a rányomtatva a farmerra, hanem egészen másként. Ezzel a kollekciójával 2014. januárjában New Yorkban a nagy New York-i divathéten elnyerte a legnagyobb díjat, amit egy fiatal divattervező elérhet, és ez a kollekció majd augusztus 19-én itt a színházteremben is bemutatásra kerül, mert Zsigmond Dórát meghívtuk, mint a népművészet által inspirált fiatal művészt, hogy megmutassa, hogy mit gondol, hogyan lehet a több száz éves közösségi tudást összekötni a mai fiatalok kultúrájával. Nagyon érdekes kis divat bemutató lesz, aki teheti, nézze meg, rendkívül érdekes lesz. És ezután a kis kitérő után, az inspirációk és a motivációk után már is ugorjunk egyet a szomszédságba, majdnem a szomszédságba, Csehországba, méghozzá a Demijohn néptánc együttessel való nagy találkozásra. Nos, kérem szépen, mint kiderült, a Demijohn az náluk is csak Demijohn, és abban ugyanazt tartanak, amit mi, vagyis jófajta ezt azt így úgy, amúgy papramorgó, pálinkát és bort és bármifajta ilyesmit. És lévén ugye egyetemi együttes, hát elképzelhetik, hogy a Demijohnnal igen csak többet találkoznak, mint nagyon sokan. Tréfásan gondolva lehet, hogy egy-két fiú ajkán többet van a Demijohn, mint a babájának a csókja, de hát ez egy más kérdés. Nos, az együttes 1999-ben alakult Strážnice városában, egyébként Strážnice Dél-Csehországban található, Európa egyik legrégebbi folklórfesztiválját lehet itt föllelni, ami 75. alkalommal került idén megrendezésre. A világháborúk során is megrendezték Strážnicében a csehek nagy folklórfesztiválját. Tagjai 30 táncos és 7 zenész, az együttes repertoárja főleg Strážnice és környéke Donácskó rendkívül gazdag hagyományaiból áll, amelyet a viseletek sokszínűsége jellemez.
Más területekről is vannak táncaik, mint például a Hornácskó, Kopanice, Morvaország délkeleti része, vagy a Szlovákiával a határos területéről. Minden táncot eredeti viseletben mutatnak be, amelyek legtöbbje 100 évesnél is idősebb. Annak köszönhetően az együttes számos régió táncait gyűjti össze, az előadásaik nagyon változatosak, és természetesen a Demizsant táncegyüttes rendszeres résztvevője a Strážnice Nemzetközi Folklór Fesztiválnak. Számos országban vendégeskedtek. Mai műsoruk Kopanice, sebes páros tánc, következik a hegyes-völgyes morva-szlovák határól, melyet egy csárdás zár le. Hát európai szomszédság, a csárdás az mindenhol csak páros táncot jelent természetesen. Polki, vidám polka válogatás, amelyek során a legények szeretőjük kötényét próbálják meg ellopni. Egy zenekari számot követően pásztérjátékokat láthatnak Ordemicki katonatánc Palovice környékéről, 4 különböző férfi táncot láthatnak, először a bárányokat őrző pásztorok mulatságos játékait, a fejszetáncot, aztán egy sebes és erős verbunkot, majd végül egy versengés, mely során a legrátermettebb legényt egy ággal tüntetik ki. Verbunk improvizáció, és végül pedig a lányok csúfolódó tánca, és egy saris, egy közép-szlovákiai területről származó, gyors és temperamentumos táncot adnak elő a Demizsant táncegyüttes tagjai, akik a távoli és egyáltalán nem egzotikus Strážnicéből érkeztek. Fogadják tehát nagyon sok szeretettel a cseh fiatalokat. Ani dverí, ani vrát, ani hore ku mne stať. Počkaj, milá, budeš neho panovať.
Bluča korytňánské, půjdeme na pánské, budeme otrásat jablůčka míšaňské. Budeme otrásat jablůčka míšaňské. Dívča z Javoriny, půjdem na maliny, až sa malý najím, potom si ťa zvalím z vršku do doliny. Až sa malý najím, potom si ťa zvalím z vršku do doliny. Hej, ho!
na rínečku, ve skalici na rínečku. Jo, na pod. Szia, jó emberek! Hogy vagy? Nem jó, nem jó. Szegyenések. Nincs. Konya, nic nemám. A gaťám? Ten jsem také nějaký malý. Bohušu! A já druhátý! Kérem. A podzem. Ha? Euro? Forint? Dawaj. Nincs. Nic? A? Ale? A? Hoši? Pojď, práca. Porádně. Co nemá? Otočit ho. Pojď. Jak basovat? Ne. Tady dá potřebat. A, lepší. A už to... Hej. Ja. Hej. Pojď hore. Co s tebou? Co radši zaber? Jo, nám na čekoraní zahraj a běž. A pojďka. Toto si zeber sebou. Hej. A pojďme. Teraz tu našu. Pojďme chlapci trochu zbíjat, však nemáme za co píjat. Hej, už sa napačala bučina rozvíjat, bučina rozvíjat. Povolujte chlapci krmce, který máte své srdce. Hej, a já ho jeden mám na svoj sapolera, na svoj sapolera. a já si na jednu vylezu. Natrhám si z třešničky
až půjdu ráno od Maničky. Natrhám si střešničky, až půjdu ráno od Maničky. Hop!
umraj!
Emizson táncegyüttes vidám tagjai jól eltáncolták itt nekünk Közép-Kelet-Európa és Kárpát-medence táncait. Ez legalább ismerős volt. Tehát voltak benne ismerős dallamok, cseresnye, karikácska, gombocska, mondhatnánk azt is. Tehát tulajdonképpen legalább a rokonságot érezhettük ebbe az egészbe. Ez ettől fantasztikus. Szóval mondhat bárki bármit, meg politikai szinten lehet bármit mondani, a több száz éves együttélésünknek ezek kézzelfogható lenyomatai, ezt senki nem tagadhatja le. Mi ezekkel az emberekkel együtt éltünk, együtt fogunk még élni, átvettük a szokásainkat. Azt gondolom, hogy ez a legszebb, legékesebb bizonyíték annak, amiről beszélgettünk az elején, hogy miért is fontos egy ilyen fesztivál. Találkozni a távoli földrészeken élőkkel, és találkozni sokszor saját magunkkal, vagy a szomszédainkkal. A törököknél különben visszatérő egy pár percen még rájuk, az volt nagyon érdekes, hogy a hangszert nagyon sok helyen stimulátorként használják. Tehát nem volt az véletlen, hogy a török katonákat nagyon sok dobbal és ilyen különleges hangzású eszközökkel, hangszerekkel gerjesztették, ugyanis ezek a hallójáratokra és a dobokra, most nem vicc, vagy a dobhártyára olyan hatással vannak, mint a régi sámánok ezzel operáltak és ezzel manipulálták a hallgatóságot. Hogy olyan frekvenciákon húzták a vonókat monoton hangzásra, és olyan frekvenciákon szóltak a dobok, ami stimulálta az agyfiltekét, és ezáltal teljes egészében eszméletvesztésig dobolták őket be a háborúba. Fantasztikus dolog ez. És már is ugrunk egy nagyot tovább, mert Sebestyén Márta néni nagyon vár már bennünket. Reméljük, hogy nem fog senki lemaradni, ne tessék izgulni. Olyan, mint a csatlakozó járos Dabason, bevárja az előző járatot. Tehát most pedig ugrunk egy jó nagyot a Kaukázuson túlra. A Gúria Néptánc Együttes fogja önöket elkápráztatni fantasztikus tudásával. Ez tegnap már megtörtént a nyitóceremónia alkalmával. Az együttes 1976-ban alakult, 3 évvel később az állami értékelés alapján első helyezést és aranyérmet kapott, majd 1994-ben megkapták az állami együttes státuszt. Számos országban képviselték már hazájukat óriási sikerrel, majd Oszétiában a Kaukázus és Világok Tánca nemzetközi versenyen aranyduett díjat nyertek, és ez volt a fesztivál nagy díja. Oszétiából egyébként tavaly volt itt együttes, ők a jászoknak az ősei vagy rokonai, nyelv és kulturális szempontból egyaránt, az oszjétből lett a jász szó. Oszétia és Jászország között, Jászberény és környéke között nagyon nagy a barátság természetesen. Első műsorszáma a grúz együttes a Karituli, hagyományos grúz tánc, amit a friss házasok esküvője után násztáncként járnak. Második táncuk a Kaukázián. Grúziában rengeteg kaukázusi nép él együtt, ez a tánc az összes itt élő nép életét és lépéseit ötvözi. Ezt követően egy zenekari szám alkalmával megismerjük a grúz népzene legszebb dallamait. Pokuri, csak a férfiak táncolják a hegyek tiszteletére. Ismét zenekari számot hallhatnak majd Kaukázusi esték címmel, és végére Kevsruli címmel a hegyekben élő emberek harci tánca, amelyekben a férfiak kardokat használva mutatják meg ügyességüket és erejüket. A magyar nők üveggel a fejükön szokták megmutatni ügyességüket és erejüket, a kaukázus népek pedig folyamatosan kardokat használnak, utalva arra, hogy bizony egy viszonylagosan kis területen nagyon sok kaukázusi nép él, nagyon különbözőek egymástól, folyamatosan harcoltak egymással. Ezzel kapcsolatban szerintem csak az nagyon fontos, hogy kétfajta szemlélet létezik ebben. Az egyik a spártai szemlélet, fegyvert ragadok, kirohanok és hősi halott leszek. A másik pedig a vesztaszűzek szemlélete, csendben, kitartóan, szavak nélkül őrzöm a lángot, akár több ezer éven keresztül. Most a spártai szemlélettel fogunk találkozni. Fogadják nagyon sok szeretettel a grúz együttest.
Köszönöm.